Üdvözlünk a csatornánkon! Mi Irén és Tomó vagyunk, egy Budapesten élő magyar-japán pár, akiket nem csak az élet hozott össze, hanem egy közös szenvedély is, az utazás. Ez a csatorna nem arról szól, hogy merre jártunk, nem csak arról szól, hogy merre jártunk, hanem arról is, hogy kik lettünk közben. Az utazás számunkra nem pipálgatás egy bakkantslistán, nem csak látványosságok, nem csak kötelező helyek, hanem találkozás. Más kultúrákkal, más emberekkel, és nagyon gyakran önmagunkkal is. Mi ketten két nagyon különböző világból érkeztünk. Magyar és japán kultúra, európai és ázsiai gondolkodás. Más ritmus, más szokások, más nézőpontok. És épp ez az, ami az utazásainkat különlegessé teszi. Amikor úton vagyunk, nem csak egy országot fedezünk fel, hanem egymást is újra és újra. Ezen a csatornán megmutatjuk nektek, milyen egy hely belülről, nem csak képeslapról, hogyan lát egy japán férfi egy európai várost, vagy egy európai nő egy ázsiai várost. És hogyan él meg egy magyar nő egy ázsiai kultúrát, és egy japán férfi egy magyar kultúrát. Beszélünk majd a nagy élményekről, de az apró pillanatokról is. Egy utcai reggeliről, egy véletlen pillanatról a kilátóból, egy csendes templomból, vagy éppen egy kaotikus, nagyvárosi kereszteződésből. Mert hisszük, hogy az utazás varázsa nem csak a pillanatokban van, hanem abban is, amikor lelassulsz, és tényleg jelen vagy. Megosztjuk veletek a kalandjainkat, az örömeinket, néha a fáradtságot is, a kulturális különbségekből adódó vicces helyzeteket, és azokat a felismeréseket, amiket csak az úton lehet megtapasztalni. Ha érdekel, hogyan lehet nyitott szívvel utazni, hogyan lehet idegenként is otthon érezni magad valahol, hogyan lehet egy új kapcsolatot az utazás által mélyíteni, akkor jó helyen jársz. Nem tökéletes utazásokat és tökéletes fotókat mutatunk, hanem szép és kényelmes képeket és videókat, hanem valódiakat. Utazási tippeket nem adunk, mert mi körutakat szoktunk megtervezni saját magunkra, vetítve és tervezve. Nem is tudjuk megmondani neked, hogy hogyan tudsz turistaként te is élményeket megélni. Mindenkinek ez a saját útja. Szeretnénk titeket inspirálni, nem is arra, hogy azonnal repülőre ülj, hanem hogy kíváncsibb legyél, nyitottabb a világra, elfogadóbb, merj kilépni a megszokott keretekből, és ne legyen idegen, más kultúra, ismerkedj, barátkozz, mert az utazás nem mindig kilométerekben mérhető. Néha egy döntésben, néha egy nézőpontváltásban, néha abban, hogy mersz másként ránézni a világra és saját magadra. Ha velünk tartasz, nem csak helyeket látsz majd, hanem érzéseket és hangulatokat is, és talán magadban is elindul valami. Szóval, ha szereted az utazást, ha érdekelnek a kultúrák közötti különbségek, és kíváncsi vagy arra, hogyan találkozik kelet és nyugat egy párkapcsolatban, akkor csatlakozz hozzánk, iratkozz fel, tarts velünk az utunkon, és éld át velünk együtt a felfedezés izgalmát. Ez nem csak a mi utazásunk, ez egy közös út, és köszönjük, hogy itt vagy velünk, és megosztod a tartalmainkat másokkal is.